A területért felelt már a közigazgatási hajdalában miniszterként, most pedig a 15. kerület jedzője Lampert Mónika kezét csókolom. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Igazából az UDI helyzet miatt nyúznánk, mert hogy itt annyiféle információ van, hogy valaki mondja már el, hogy ténylegesen mi történik. Ugye egyrészt lehetett tudni, hogy a kormányzat és az illetékes minisztérium a kormányzat nevében folyamatosan tárgyalta a polgármesterekkel, tehát a polgármestereket nem érhette meglepetésként, amit a sajtóból megtudtak. Aztán meg lehetett tudni azt tegnap, hogy a polgármesterek, akik a minisztériumban jártak, egyetértenek az UDI bevezetésével. Kiderült, hogy Tarlós István délutánra összehívta a budapestieket, majd kiadott egy kommunikét, hogy a budapesti polgármesterek egyetértenek azzal a fenntartással, hogy egy év próbaidőt adjanak, és majd utána üljenek le újra a kormányzat szereplőivel, és döntsék el, hogy marad az UDI, vagy nem marad. És hát lehet olvasni az ellenzéki polgármesterek közös nyilatkozatát, ahol azt halljuk, azt olvassuk, hogy ebből egy muk nem igaz, nem volt egyeztetés, Tarlós Istvánnál megfogalmazták a polgármesterek, hogy nem értenek egyet, nem csak az ellenzékiek, a fideszesek sem, és azon gondolkoznak, hogy hogyan lehetne valamiféle ellenállást kifejteni a meghozott törvénnyel szemben. Ön következik, mi az igazság? Hát először is én szeretném előre bocsátani, hogy amikor a szerkesztője volt olyan kedves, hogy meghívott az adásba, én akkor mondtam, hogy én köztisztviselői pozícióból tudok információt adni, hogy a politikusok miről, hogyan egyeztetnek, arról ők tudnak de beszélni. De szerencsés esetben a köztisztviselői helyzet is az igazságról szól. No, úgyhogy mondja, amikor, legyen olyan kedves. Egy mondatbevezetőt hadd mondjak. Amikor a sajtóból értesültem arról, hogy az illetékes miniszternek van olyan elgondolása, hogy fizetőssé teszi azokat a szakaszokat a város körül, amelyek ma ingyenesen használhatók, akkor azt kértem a 15. kerület polgármesteri hivatal szakembereitől, hogy gyorsan nézzék meg a mi eszközeinkkel, ami nekünk rendelkezésre áll, hogy ez milyen változást jelentene. Mert igazán jó helyzetben akkor lettünk volna, ha láttunk volna jogszabálytervezetet. Egy jogász az abból tud dolgozni, ami már norma szövegtervezet, hiszen sokszor egy veszőn, egy összekötő szón is sok múlik. De ilyen nem állt rendelkezésre. Hozzáteszem, még a mai napig sem láttunk ilyet, mert én még tegnap este 10 órakor megnéztem a tárca honlapját, és tervezetet, tehát norma szövegtervezetet nem láttam. Hát akkor mit fogadott el a tehát parlament abból... ez ügyben? Hát én a parlamentet ebből a szempontból nem követtem, csak a híradásokból láttam, hogy volt egy... De hát ha nincs szöveg. Ez egyébként nem törvény. Hadd mondjam el akkor, hogy jogilag mi a helyzet. Az 1988-as közúti közlekedésről szóló törvény ad felhatalmazást a szakminiszternek, hogy ő szabályozza azt, hogy mely utak a fizetősök és mely utak nem. És ez egy GKM, akkori GKM rendelet, ami kimondta, hogy a D1 és B2 kategóriás járműveknek mely szakaszok ingyenesek. Ez a mi kerületünket két helyen is érint, a 15. kerületet, az M0-ás és az M3-as bevezető szakasza. Tehát, hogyha ezen változtatni akarnak, akkor a jogszabályi helyzet szerint ezt miniszteri rendelettel megtehetik. Tehát mi ezért a kormány, illetve a tárca honlapján keresgéltük a norma szöveget. Hatástanulmányt, bármit a munkatársai találtak, amiben mondjuk számolni lehetett volna valami forgalom növekedéssel, amivel a tárca beszél rendszeresen. Nem találtunk ilyet, és ez azért is probléma, mert akkor, hogyha lenne ilyen hatástanulmány, akkor a 15. kerületben a szakemberek is jobban tudnának számolni. De nem azt jelenti, hogy nincsenek számaink, mert az én kollégáim kigyűjtötték a 2012-es forgalomszámlálási adatok alapján azt, ami a kerületünket érinti. Az M0-as körgyűrű 15-ös kilométer szelvényénél naponta 65.820 jármű halad el. A 26-os kilométernél 55.842, ez az M0-ásra vonatkozik, ugye ez a kerületnek az egyik részét érinti, és a másik, ami talán még ennél is nagyobb problémát jelent, az M3-as bevezető szakasza. Ez egyébként a 11-es 13-as szelvény között, ami a ingyenes most, ugye az Budapesttől az M0-ásig. Itt azt mondja, hogy a 10-es kilométer szelvénél 68.997 jármű halad el naponta. Na most azt megmondani, hogy ez vélhetően hány embert
ennyi közlekedőből. Hány embert, ennyi közlekedőt motivál majd arra, hogy kikerülje ezt a fizetős szakaszt, ha fizetős lesz, és bejöjjön a kerület belső útjaira, ezt akkor lehet, ha látjuk pontosan a norma szöveget, mert ugye olvassuk a sajtóban ezt a megyei matrica bevezetését, ami biztos, hogy valamennyit levesz ebből a terhelésből. De igazán pontos hatástanulmányt a kormány is akkor tud készíteni, meg az önkormányzat is, ha látja pontosan a szándékot. A 15. kerületi önkormányzatnak mi az álláspontja? Vitinkov Tamástól lehet tudni azt, hogy az ellenzéki polgármesterek valamiféle ellenálláson gondolkoznak. Hát ebbe a körbe az önök polgármestere is beletartozik. Hajdú László polgármester úr, amikor ez nyilvánosságra került ez a szándék, akkor egyrészt egy nyílt levelet írt Varga miniszter úrnak, aki egyébként társszerzője lenne ennek a rendeletnek a törvényi felhatalmazás alapján, és bemutatta azt, hogy ez milyen teherrel járna az önkormányzatnak. Itt nagy valószínűséggel azok az útvonalak, például a Szent Mihályi út, ami így is rettenetesen terhelt, az olyan forgalom növekedést kapna, ami gyakorlatilag a kerületben élők számára borzasztó nagy többletterhet jelent. Tehát Hajdú polgármester úr világossá tette, hogy ő ezzel nem ért egyet, ő ezzel nem tiltakozik, és kezdeményezte a budapesti kerületi önkormányzati érdekszövetségnek az összehívását, ami egy kicsit más, mint ami tegnap történt, de nincs tudomásom arról, hogy ez megtörtént volna. És hát ahogyan én polgármester úrtól hallottam, ő szeretne további lépéseket tenni annak érdekében, hogy megismerje a kormány, hogy ez milyen többletterhet jelent. Meg a sajtóból olvastam, hogy a Megyei Jogú Városok Szövetsége is gondolkodik ezen, tehát mi várjuk a norma szöveget, és akkor tudunk a végrehajtás érdekében. Mennyire más tenni. Önt hallgatni, mint a kormányzati kommunikációt, de hát ez gyakran így szokott lenni. Köszönöm szépen. Én is köszönöm a meghívást.